trascino, pensiero profondo, parola protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero profondo, parola protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero profondo, parola protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero profondo, parola protratta, ritratto, promessa, ritorno. Én is nagy szeretettel üdvözlök mindenkit ma este, és én fogom vezetni a beszélgetést ma a fordítónkkal, a szerkesztővel, és majd Darrennel, amikor csatlakozik hozzánk a szünet után. Carmen, az ismert, hogy te nagy Darren rajongó vagy. Milyen érzés volt átülni a másik oldalra, és a könyvet nem befogadni, hanem átfordítani a rajongóknak, és eléjük tárni ezt? Igazából, amikor arról volt szó, hogy megcsináljuk az Archibald Logsot, mi a 9 részes eredeti angol sorozatnak az első részét szerettük volna elkezdeni, Darrennel közösen. Viszont Darren ragaszkodott ehhez, hogy az első 3 egyben jelenjen meg, és ugye a következő kis trilógiaként az volt a legnehezebb az egészben, amikor szembesültem vele, hogy közel 600 oldalt kell lefordítani, és ezt lehetőleg úgy hamar, mert azért elég szűkös határidőket tűztünk ki magunknak, és mindezt kvázi tapasztalatlanul, mivel korábban még ilyen jellegű projektben soha nem vettem részt. Úgy gondolom, hogy mindenképpen hatalmas felelősség van a fordítókon. Mekkora kihívás az, hogy valakinek a gondolatait, valakinek a tanulságait, a történetét úgy interpretáljuk egy egész ország, egy nemzet közönsége elé, ahogy az szánva volt, és hogy mennyit formál a fordító munkája a készművön. Nekünk a Harry Potter, nekünk a Rémségek cirkusza attól csodálatos, hogy Rowling és Darren írta. De nem gondolunk bele, hogy a kedvenc mottónk, a kedvenc idézetünk, a saját nyelvünkön, az valójában kinek köszönhető még emellett. Az író után még nagyon sokan benne vannak egy projektben, ami azzá teszi azt a könyvet, amiért mi szeretjük. Mint egy szerkesztőnek, Kriszta, mi a legfontosabb feladat egy ilyen terjedelmű regény gondozása közben? Egy normál regénynek igazából kb. Ennyi a terjedelme karakterszámra, viszont ami különbözik a többitől, hogy ez 3 rész, és a sorozatnál én arra szoktam törekedni, hogy egységes legyen. Én listát vezetek minden egyes szereplőről és helyszínről. Ez egy ilyen praktikus megoldás, hogy vezessünk listát, és én ezt azért teszem, hogy egységes legyen. Mennyi időt töltöttél a szövegnek a gondozásával? Megint csak egy normál könyv esetében, amikor csak úgy oda kínálják, hogy tessék, itt van, ennyi karakter, ennyi a határidő, akkor az körülbelül 1 hónap. Azt kell mondjam, hogy egy alkotói folyamat volt, mert hogy addig kopácsoltuk, csiszolgattuk, amíg végül azzá vált, hogy most már igen, ezt már ki tudjuk engedni, ez már egy készmű. És Carmen, te elolvastad a fordítás előtt a könyvet, vagy folyamatában elkezdted rögtön fordítani? Ez egy olyan dolog, amire nem tudom, hogy szabad őszintén válaszolni, mert én elég sokáig úgy voltam vele, hogy nem lehet akkora baj abból, hogyha én egyből fordítom, miközben olvasom. Mert ugye alapvetően egy jó fordító, egy hivatásos műfordító elolvassa az egész sorozatot egészen addig, amíg ugye megjelent, illetve hogyha nem befejezett, akkor az írótól elkéri a fontos információkat arról, hogy mi lesz a vége. Egy sok részes történetnél nem mindegy, hogy az elején elkövetünk egy fordítási hibát, ami mondjuk a végén kiütközik, és emiatt megtörik az egész szövegnek az egysége. Úgyhogy igen, én a saját káromon tanultam meg nagyon sok mindent ebben a folyamatban, de végül elolvastam, sőt, többször is, utána bizonyos részeket újraolvastam, és még így is úgy gondolom, hogy baromi nehéz volt, hogy Darren végig nagyon szorosan együttműködött velünk, és rengeteget konzultáltunk a folyamat alatt. És találtál újdonságokat minden egyes olvasásnál? Olyan részeket olvastam el, mikor visszakerestem bizonyos dolgokat, amiről meg voltam győződve, hogy én ezt nem is olvastam még soha, és már le volt fordítva. Tényleg egészen elképesztő nyomás alatt dolgoztunk, főleg már a vége felé, és ott voltak ilyenek, amikor egyszerűen oldalak nem voltak meg fejben, hogy ez benne volt a történetben eddig is, úgyhogy mindig okozott valami újdonságot.
Kriszta, úgy tudom, hogy te nem csak egy szerepkörben voltál jelen ennél a könyvnél, te a szerkesztésen felül a fordítás helyességét is ellenőrizted, illetve a korrektúra is a te feladatod volt. Hány szemszögből kellett összesen megvizsgálnod a könyvet? Valóban én voltam az olvasószerkesztője is, ami azt jelenti, hogy én betettem össze az eredeti szöveget a fordítással. Szerkesztőként igazából elmélyedsz abban, hogy vajon ez a bekezdés, ez egy bekezdés, vagy inkább egy következő, most egy tegyek egy gondolatjelet, vagy ne tegyek. Tehát akkor teljesen másban mélyedsz el, korrektorként pedig, amikor már negyedszer olvasod el igazából, mert már megszerkesztetted, hogy miért hagytam benne ezt a szót, ezt nem is így kell írni, ezt miért ekkora nagy hibát, hogy védhettem. Úgyhogy még amikor már minden munkafázis, mindig más szemszögből, más szemmel kell igazából nézni. Egyébként hozzátenném, hogy én Krisztán néha egészen hátas dobtam, hogy miket kiszúrt a szövegből. Például ez a kublaklános lábjegyzet, amikor a Kanadunak a neve, mint egyik helyszín, majd olvasás során találkoztuk vele, hogy ez egy szójáték, és hogy ez honnan fakad, és Kriszta rengeteg ilyen apróságot kiszúrt és lábjegyzetelt cserényen, amiket én nem is fedeztem fel magamtól, úgyhogy ha lábjegyzetben infókat találtok, akkor őt kell megdicsérni érte, és tényleg egészen sokféle ilyen dolog előjött közben, úgyhogy ez nagyon érdekes volt. De ha találtok félrefordítást, akkor még engem kell szídni, jó? Ha nem vettem észre. Mi volt a legnagyobb kihívás a fordítás során? A fantázia nevek magyarosítása. Tehát, hogy szerintem ebben egyetértünk, hogy Ez volt az alkotó folyamat, igen. borzasztó volt, tehát még a final versionjének a jóváhagyott, updatelt verziójában tördelés előtt egy nappal benne volt az összes jelölő, és másnap küldtük volna tördelésre. És elképesztően nehéz volt olyan szavakat, amik angolul sem léteznek, mert egy-kettőt még úgy könnyedén magyarosít az ember, mert olyan beszédes nevek, olyan játékosak. Mi ezzel ültünk órákat fölötte, és a fantázia neveken ötleteltünk, hogy mi lehetne, és mindenki állt tehetetlenül, hogy nem tudjuk, még a ChatGPT se tudta. Mennyire volt időigényes maga a folyamat, a fordításnak a folyamata? Használtál valami programot hozzá, vagy csak az angol tudásodat? A fordítás egyébként nagyon időigényes, én ezt sose gondoltam volna, mikor azt mondták nekem, én konzultáltam annó több szerkesztővel is ezzel kapcsolatban, fordítóval, hogy hát jó, ha egy héten 10 oldalt lefordítanak. Szenvedtem azzal a 10 oldallal, hogy meglegyen egy héten. Nyilván ez egészen változó attól, hogy most éppen egy könnyedebb szövegrészt kell fordítani, párbeszédesebb, vagy mondjuk tényleg ez a leírós és fantázia neves és világépítős, de összességében a fordítást azt tavaly nyár elején már csináltam, és hát idén kiadás előtt 2 hónappal lett talán készen. Én rengeteg világépítős, meg fantázia neves dolog miatt nem adtam teret annyira a programoknak, hanem még ha használtam is valami ellenőrzést, inkább csak ellenőrzés jelleggel, hogy megerősítsen a jól gondolom. Milyen volt együtt dolgozni Darrennel? Önmagában egy nagy élmény, viszont Darrennel dolgozni kiemelkedően nagy élmény, mert ő tényleg olyan, mint amilyen a könyvben Darren, mint amilyenek a karakterei, egy elképesztően jó fej, segítőkész, végtelenül szerény ember, aki baromira lelkes volt, velünk együtt szurkolta végig a megjelenést. Nekem így a highlightja volt ennek az egésznek, hogy mennyire lelkes, amikor kaptam tőle egy e-mailt pár napja, hogy ő meg akart minket azzal lepni, hogy elrepül ide és besétál, de hogy ez sajnos nem tudott megtörténni, mert ők éppen elutaztak már előre foglalt utazásra, hogy ő ennyire nagyon lelkes és támogató, úgyhogy tényleg hatalmas élmény vele dolgozni. Te találkoztál amúgy vele személyesen is? Még amikor itt volt 2016-ban talán, itt volt 5-ben, 4-ben, olyan régen, akkor kik voltak itt egyébként a Vörös Martin? Tök jó. Úgyhogy igen, ott. Még akkor én is dedikáltattam Serényen a kis könyvemet. És Kriszta, te is rajongó vagy te csak úgy belecsöppentél ebbe a történetbe? Csak úgy belecsöppentem, sajnálom. De most már azt mondhatod, hogy te is rajongó vagy.
és a második kötet is meg fog majd jelenni. Én mindenképpen szeretném. Tehát, hogyha valami nem jön közbe, ami tényleg ezt ellehetetleníti, én úgy gondolom, hogy a mostani lelkes összefogás lehetővé fogja azt tenni, hogy folytassuk. A kérdés ez nyilvánvalóan inkább az, hogy mekkora volumenben tudjuk lehetővé tenni a folytatást, mert ez is egy egészen kicsi projektként indult, egy pár száz darabos példányszámmal, és érdeklődésnek köszönhetően most már több ezres példányszámoknál tartunk, és ténylegesen nagy kiadók mellett ugyanúgy mi is ott vagyunk minden polcon, országos terjesztésben, úgyhogy én nagyon bízom benne, hogy a második rész is meg tudja ütni ezt a szintet, és nem kell visszavágni ezen a volumenen, amit most sikerült nekünk elérni. És tudja ezt a szintet hozni az Archibald Lox, mint annó nekünk a Rémségek cirkusza hozta? Hát most erre rajongóként válaszoljak? Igen, légy szíves. Én szerettem az Archibald Loxot. Biztos vagyok benne, hogy ha 12 évesen olvastam volna, én odáig lettem volna ezért a könyvért meg vissza, de én úgy vagyok vele, hogy ezt mindenki egyénileg tudja megítélni. Nyilván kicsit más jellegű, talán, mint az eddigi könyvei, bár szerintem a Rémségek cirkuszához áll a legközelebb egyébként, úgyhogy ez nem biztos, hogy rossz dolog, de teljes mértékben úgy gondolom, hogy deren, 100%-ig deren, a karakterek ugyanolyan szerethetőek, és igen, összességében én úgy gondolom, hogy most egy nagyon jó kis deren könyvet kaptunk a szerzőtől. Profondo, parola protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo.